Sziasztok, PC Guru nézők és hallgatók, én Drag vagyok, itt van velem Buri és Marci. Sziasztok! És akár hiszitek, akár nem, filmekről, méghozzá idei filmekről fogunk beszélgetni, mert nagyon úgy néz ki, hogy most már tényleg beindulhat a filmes szezon. Ugye a mozik azok már nyitogatnak, sőt valami már meg is nyitott, az új filmekre még várunk, viszont szép lassan azok is megérkeznek. És most ebben a beszélgetésben nem is feltétlenül azokról lesz szó, amik rögtön az első újdonságok lehetnek, hanem kifejezetten azokról a filmekről fogunk beszélni, amik idén jönnek, és valaminek a folytatásai lesznek, tehát van már egy kiindulási alapunk, és emiatt biztosan sokan várják őket, de mielőtt erre rátérnénk, én kíváncsi lennék, Marci, hogy te hogyan élted meg ezt a pár hónapot, amíg nem lehetett mozizni egyáltalán? Hát furcsán először is, mert viszonylag sokat járok moziba, de nem csak maga a mozi légtere hiányzik, hanem az új filmek is. Tehát a sorozatok azok természetesen mentek továbbra is, de nem mondom, hogy a filmek mostanában jobbak, mint a sorozatok, mert ez egyáltalán nem igaz, de én jobban szeretem a filmeket, tehát nekem hiányoztak az előzetesek, és alapvetően hiányzott az élmény, hogy beülni valami nagy dobásra, beülni abba a sötét terembe, úgyhogy nyilván nem ez az a legfontosabb az ember életében, hogy ez valamilyen szinten nyilván egy ilyen luxus cikk, de egyértelműen hiányzik, hogy lehessen járni moziba. Igen, én is így voltam vele amúgy, tehát maga az élmény is nagyon hiányzott, meg bennem van egy ilyen is, ezzel nem biztos, hogy mindenki egyet fog érteni, szóval ez egy teljesen szubjektív vélemény, de nyilván persze ott vannak a streaming szolgáltatók, és voltak így is új filmek, de azért én nem érzem azt, hogy egy bizonyos szintet ezek jellemzően meg tudnának ugrani. Nyilván vannak kivételek, de azért mégiscsak hiányoztak nekem kicsit azok a filmek, amik tényleg olyanok, hogy így hónapok vagy akár évek múltán is eszedbe jutnak, és nagyon sokáig beszélünk róluk, és ezeket nyilván nem a Netflixre, az HBO Go-ra és a többi hasonló szolgáltatásra fogják felpakolni, hanem a mozikba szánják őket, és nekem főleg ez az, ami nagyon hiányzott. Igen, hát néhány film kijött Vodra, ahogy néztem. Nem tudom, hogy te láttál-e ilyet. Hát párat néztem, főleg Netflixen amúgy. De olyan igazán maradandó egyik sem volt. Igen, én most belenéztem ebbe a lengyel szürke ötvere árnyalata típusú dologba. Igen, én azt gondolom egyébként, hogy a Netflix és az HBO Go tud nagyon, tehát ezt már megmutatták azért az elmúlt években, hogy tudnak nagyon igényes filmeket kihozni, és gondolom, hogy a következő 10 évben a riválisaivá válnak majd a hollywoodi stúdióknak, akár az Oscar gálákon is, de az is biztos, és főleg a Netflix esetében, hogy iszonyú mennyiségű filmet vásárolnak fel, ami azért tele van olyanokkal, ami nem biztos, hogy például itt Magyarországon bemutatnának a minősége miatt. Meg az HBO Go-n gyakran látni inkább ilyen dokumentumfilm jellegű dolgokat, ami megint csak más, mint egy mozis élmény. Igen, ebben tökre igazad van szerintem, szóval tényleg arról van szó, hogy egyelőre inkább a mennyiség dominál, mint a minőség, de azért, ha azt nézzük, hogy mondjuk 1-2 éve mi volt, akkor már ahhoz képest is nyilván azért sok szempontból javul a helyzet, és emelkedik a színvonal, úgyhogy itt tényleg csak időkérdése, mire, hogy mikorra növi ki ez az egész magát annyira, de azért mégiscsak a mozi az igazi egyelőre, ebben akkor egyet érthetünk. Persze, hát nézd, ha mondjuk egy nagy rendezőben jelenti, hogy ő a Netflixre vagy az HBO-ra készít egy filmet, akkor biztos, hogy ez is igényes lesz, és jó lesz, és biztos, hogy megnézem, és jó eséllyel nem fog kevésbé tetszeni, mint ha moziba mutatnák be, de például az zavarna, és ez lehet, hogy csak az én ilyen hülyeségem, de zavarna, mondjuk most Christopher Nolan bejelenteni, hogy ő elengedi ezt a dolgot, és mégsem akarja moziba küldeni a Tenetet, hanem majd a Netflixen megnézhetem otthon a kisképernyőn. Szóval azért az úgy bántana. Hát igen, ott lenne is felhördülés bőszen, de szerencsére Nolan pont az egyike azoknak, akik szinte elképzelhetetlen, meg ő nagyon pártolja az egész mozi élményt, és kicsit
kicsit felisült erre a, hát nem is tudom minek nevezzem, jelenségre, hogy a Tenet lehet majd az, ami kvázi megmenti a mozikat, meg Hollywoodot, mint a nyár első nagy blockbuster itt a járvány után, és úgy néz ki, hogy ez végül így is lesz. Na, de a Tenetről beszéltünk már sokat, úgyhogy ezt most átugorjuk, bármennyire is szeretnétek, vagy nem szeretnétek. És akkor nézzük az idei filmes folytatásokat, mert lesz több is, mi szám szerint 4-et emeltünk ki, és szerintem haladjunk premier sorrendbe, az a legtisztább. Ezek közül, ami legelsőnek érkezik, méghozzá augusztusban, az az új Bill és Ted mozi, ami hát olyan szempontból egészen különleges, hogy azért hosszú-hosszú-hosszú évek után folytatják ezt a sorozatot. Ugye 89-es és 91-es az első két rész, és Keanu Reeves és Alex Winter is visszatérnek a címszerepekben. Neked ezek a régebbiek, ezek megvannak, és szereted őket? Hát számomra kultikus, tehát én ezen nőttem fel, és nyilván nagyon megosztó a stílus a Bill és Tednek, tehát ha csak lopva ránézel erre a filmre, valamelyikre a két epizódból, akkor szerintem az lesz az érzésed, hogy egyrészt, hogy ilyen hülyeséget még nem láttál, tehát ez a hülyeségnél is hülyeségebb. Másrészt rögtön szemet fog szúrni, hogy ez biztos valami filléres mozi, ez valami nagyon gagyi film, amit talán be sem mutattak moziba. Ha nem ismered magát a franchise-ot, akkor arra fogsz gondolni, hogy jó, hát ilyen is csak valami kereskedelmi tévé legeldugottabb sávjában mehet le, ilyen kis időkitöltésként. Viszont ha megnézed az egész filmet, akkor rájössz, hogy a Bill és Ted az egyáltalán nem gagyi. Tehát az egy paródia, tehát teljesen egyértelmű, és ilyen szempontból nekem kifejezetten tetszik benne az, így ma a trash korában, hogy ez olyan film, ami nem tartalmatlan trash-t akar gyártani, tehát nem azért néz ki így, hogy milyen vicces, mert gagyi, hanem kifejezetten el akar mondani néhány dolgot, és kifejezetten megveti a gagyit, és azért minden egyes jelenet, minden egyes párbeszéd, a képi világ, az igazából nagyon gondosan el van készítve. Tehát ezek nagyon ki vannak dolgozva a főcímtől kezdve, főleg egyébként szerintem a második rész, arra már több pénz volt. Tehát egy kicsit olyan, mintha Monty Pythont Amerikába vitték volna át, és kifejezetten az amerikai gagyira akarna reflektálni. Úgyhogy szerintem ez egy tök jó film, és tökre tetszik, hogy gátlástalan, anélkül, hogy alpári lenne. Úgyhogy én nagyon várom a folytatást. Ebben amúgy tökre egyetértek vele, tehát ez nekem is egy ilyen egészen meghatározó film volt gyerekkoromban, és így azóta is többször visszagondolva tényleg teljesen igaz rá, hogy ez nem egy ilyen primitív valami, hiába vannak olykor primitív megoldásai, akár a humort, akár a bármi más tekintve, de azért megvannak azok a sajátosságai, meg mélységei, amire tényleg így lehet csettinteni, hogy azért ebbe belerakták a kreatív erőforrást annak idején bőszen. Ami meg az új filmet illeti, az az igazság, hogy ott én még nem nagyon tudtam így eldönteni, hogy tetszik-e vagy sem. Nem azért, mert kételkedem benne, hogy meg tudná azt ismételni, azt az élményt, amit nyújtott az első két rész, hanem nekem valahogy a karakterek most ennyi, ilyen sok év után visszatérve nem teljesen ülnek valahogy, de lehet, hogy ezt csak a trailer alapján mondom, és a film alapján tök más lesz a véleményem, de szerintem például Keanu Reeves amennyire tök jól illeszkedett szerepében fiatalon, most valahogy nem illeszkedik nekem olyan tökéletesen. Hát igen, a Keanu Reeves azért a Matrix óta szerintem más típusú karakterekre használták. Tehát ő egy ilyen karakterszínész lett. Igen. Egy kicsit ez a csillagszemű, hallgatag, szürke, de közben mégis valamiért ilyen ikonikus figura, ami nagyon távol áll az idióta, úgymond idióta Bill és Ted szerepektől. Nem tudom, hogy milyen lesz, de én abban bízom, hogyha egy film ennyi idő után kap folytatást, akkor talán nem a pénzre utaznak, és
És az is elég ritka szerintem, hogy mondjuk egy folytatás jobb, mint az eredeti, már pedig szerintem a második rész határozottan jobb volt, mint az első. Szerintem is, igen. Tehát ott vitték szerintem csúcsra. Az első rész az még olyan kiforratlan nekem. A második rész, amire azt tudom mondani, hogy annak ilyen filmtörténeti szempontból is, legalábbis a vígjáték vagy a paródia műfaját tekintve, az egy nagyon nagy dobás volt. Tehát ott olyan dolgok hangoznak el. Emlékszem, hogy amikor én először láttam ezt a filmet, és rákerestem az interneten az egyik ilyen filmes adatbázison, ahová lehet kommentelni, az egyik kommentelő azt írta be, hogy egyszerűen ilyen film nem készülhet. És ez valahol igaz, hogy a Bill és Ted egy ilyen 10-es skálán nem tudom 1-esre értékelni, hanem kívüláll a skálán, mert olyan dolgok vannak benne, amik egyszerűen filmben nem történnek meg. És ez nekem nagyon imponál. És szerintem ezt talán meg tudják csinálni most is, tehát változott azért ugye nyilván a szituáció, mert idősebbek lettek, ugye az lesz a sztori, hogy végre egy dalt is kéne írniuk, mert eddig mindig csak azzal szenvedtek, hogy a gitáron se voltak képesek lenyomni egyetlen hangot. Igen. Tehát jelenleg ott tartunk, hogy amikor léggitároznak, akkor tudnak csak normális zenét kiadni. Úgyhogy a tréler nem sokat árult el, de én bízom benne, hogy ez egy még elborult, és a kaszás is visszatért. Tehát minden esély megvan arra, hogy még elborultabb legyen, mint amilyen volt az első meg a második rész. Igen, a kaszás az tényleg egy nagyon emlékezetes karakter volt, és amúgy abban én is úgy látom, hogy a maga a koncepció az tud működni. Nekem tényleg Keanu Reeves az, aki kicsit kilógott amiatt, amit te is mondtál, hogy az ő szerepei már eléggé átalakultak, főleg ebben az elmúlt 5-10 évben, és a John Wick általi újbóli sokat virágzásában, úgyhogy engem leginkább ez fog érdekelni, hogy ilyen szempontból mennyire fog működni a film, mert amúgy szerintem bízhatunk benne. Igen. Na, haladjunk tovább szép csendben még hozzá, mert hogy a Hang nélkül második része a következő, ami szeptember elején érkezik, és ez egyike azoknak a filmeknek, amiket már majd, hogy nem bemutattak, hát emlékszem én is, hogy még a tévében is már itthon ment az előzetes, tehát az már azt szokta azért jelenteni, hogy tényleg egy-két héten belül a mozikban, de aztán jött a járvány, és végül eltolták a premierjét. Ugye ez egy 2018-as, hát nevezzük horrorfilmnek, horrorfilm folytatása, John Krasinski rendezésében ismét, Emily Blunt főszereplésével. Az első rész az egy alapvetően sikeres és pozitívan fogadott film volt. Én is amúgy kifejezetten kedveltem, annak ellenére, hogy azért nyilván voltak logikátlanságai, de ez inkább kicsit a műfajból is ered. Úgyhogy én kíváncsian várom, hogy ez milyen lesz neked. Neked hogy tetszett az eredeti? Hát ugye ez egy olyan típusú horrorfilm, mostanában nagyon sokan játszanak rá erre ilyen pszichotrillerekben, pszichohorrorokban, hogy valamelyik érzékszervünk válik a főszereplővé, tehát csöndben kell lenni, nem látunk, vagy valami ilyesmi koncepcióra épülő filmről van szó, és az ilyen típusú filmek közül szerintem messze sikerült a legjobban. És nyilván az ilyen filmeknek van egy ilyen elgondolkodtató jellege is, hogy mi lenne, ha tényleg a modern civilizáció összeomlana, akkor túl tudnánk élni, mennyire tudnánk ilyen kézműves eszközökkel megoldani a túlélésünket, vagy például nekem nagyon sokat jelentett a filmben az, hogy ugye fülhallgatóval ők hallgatnak továbbra is zenét, amikor a föld alatt vannak, és feltételezhetően úgy nem hallják őket ezek a szörnyek, és fülhallgatóval hallgatták a zenét, és táncoltak rá. Tehát az ember életéből tulajdonképpen számomra biztosan szörnyű lenne, ha eltűnnének a hangok és a zene. És tök jó, hogy ilyen gondolatokat is behozott a film. Tehát, és nagyon igényesen volt elkészítve, ezt is hozzá kell tenni. Tehát szerintem az elmúlt évek horrorfilmjei közül az biztos, hogy ez nem ilyen tucat horrornak készült, hanem ennek nagyon igényes a filmnyelve. Úgyhogy én meg
ebben a ennek a filmnek az esetében inkább ezért várom a folytatást, és a trélere nagyon jó volt, tehát itt arról van szó, hogy a Bill és Ted esetében nem nagyon tudtam eldönteni, hogy mi jön most, tehát olyan túl sokat nem lőttek le, viszont a Hang nélkül kettőnek az előzetesen nagyon erős volt, viszont nem tudom, hogy mit lehet még csavarni ezen a történeten az első rész után, mert az első rész azért volt nagy dolog, mert bemutatott egy világot. Most még egyszer ugyanazt eljátszani más cselekménnyel, nem tudom, hogy tetszene-e. Igen, ezzel elég a lényegre tapintottál. Szerintem is itt az a nagy kérdés, hogy el lehet ezt kvázi még egyszer játszani, úgyhogy szórakoztató, meg élvezetes legyen, mert az első rész az tényleg az elejétől a végéig egy iszonyúan izgalmas és jó értelemben feszült film volt. Tök érdekes világgal, ahogy te is mondtad, mert nem csak az univerzum tárgyilagosan volt érdekes, hanem tök érdekes helyzetben is voltak a szereplők, és ez emiatt is tök jól lekötötte a nézőt. De az, hogy ez az alaphelyzet kvázi változatlan, és most már inkább a karakterek dinamikájával tudnak játszadozni, ha új szituációkat szeretnének, az felvett tényleg egy ilyen kérdést, hogy vajon van-e ebben annyi potenciál, hogy egy hasonlóan erős folytatást el lehessen készíteni. Én bízok benne, hogy sikerülhet, és ahogy te is mondtad, a trailer az elég jó volt, bár nyilván tudjuk, hogy ez önmagában még nem jelent semmit, de azért irányadónak biztató, úgyhogy ha elemeire bontjuk az első részt, akkor tényleg nagyon jó dolgok voltak benne, és nagyon jó alapokra építkezhet ezáltal a folytatás, úgyhogy szerintem is itt az a nagy kérdés, hogy van-e ebben még egy résznyi potenciál. Mondjuk azt nem tudom, hogy az előzetes alapján, ha jól értelmeztem, akkor ez egy félig flashback, félig előre haladó sztori lesz? Tehát, hogy egy előzménytörténet is, meg egy folytatás is akar lenni egyben? Igen, alapvetően folytatás a film, de lesznek benne flashbackek, és akkor ezáltal jobban megismerhetjük azt az egész világot, meg hogy indult az egész, hiszen ami ugye egy nagy kérdője, például az első rész kapcsán, hogy oké, hogy ott voltak egy adott helyzetben a szereplők, de hogy pontosan az, hogy alakult ki, miért lett ilyen a világ, mik ezek a szörnyek, stb., abban olyan nagyon mélyen nem mentek bele. Ez például egy olyan dolog, amit tök jól kifejthet a folytatás, bár bennem ilyenkor mindig felszokott merülni a kérdés, meg a kételkedés inkább, hogy a rejtélyek azok nem véletlenül vannak a filmekben, és nagyon sokszor van, hogy a rejtélynek a leleplezésével igazából maga a varázs is odavész, vagy épp ellenkezőleg, és még több kérdést vet föl. Szóval, hogy ez jó lesz, vagy sem, ebben még nem vagyok biztos. Valahogy ugye az első rész úgy volt kerek, ahogy volt, de annyira igényes, hogy azért mégiscsak adok esélyt a második epizódnak is. Igen, itt tényleg arról van szó, hogy nem feltétlenül kellett folytatás ennek a filmnek, mert bár nyilván nyitva hagyták, de ezzel együtt is egy egységes, meg önmagában tök jól fogyasztható és kerek egész volt. De ha jó lesz, akkor örömmel fogadjuk, ha meg nem, akkor azért lesz mire tovább lépni szerencsére. Úgyhogy menjünk mi is tovább a kövi filmre, ami nem más, mint a Wonder Woman 1984, amit hát szegényt már jó néhányszor csúsztatták, és amúgy az előzetes, legelső tervek szerint már tavaly ősszel bemutatták volna, aztán annyit tologatták, hogy végül bele csúszott itt a koronavírus járványba, úgyhogy egészen, hát majdnem egy évet kellett rajta így az eredeti időponthoz képest tolni, de minden esetre most már októberben úgy néz ki, hogy megérkezik, ismét Patty Jenkins rendezés, hát ahogy a cím is utal rá, itt a nagy újdonság a kor lesz, hiszen a világháborús első rész után most már inkább a hidegháború és a 80-as évek lesz a fókuszban. Igen, hát én mondjuk a DC esetében egyáltalán nem vagyok meglepve azon, hogy nincs biztos időpontja a filmeknek, tehát a Wonder Woman-nél egyáltalán nem vártam azt, hogy mikor mutatják be, mert a DC folyamatosan ide-oda csúsztatja a saját filmjeit. Lassan egyszerűen érthetetlen, vagy érthetetlenné válik számomra, hogy miért. Mert ők ugye végrehajtottak egy arculatváltást. A Zack Snyder és Christopher Nolan típusú stílust felváltotta egy ilyen marvelesebb irány, és
ezek közül valószínűleg a legsikeresebb az arányaiban nézve a Wonder Woman lehetett. Bár ezt nem számoltam ki, az Aquaman volt azt hiszem, ami a legnagyobb profitot termelte, de talán az Aquamantől sokat is vártunk. A Wonder Woman-tól szerintem annyira sokat nem vártunk, és ennek ellenére meglepően nagy siker lett, és szerintem nem is véletlenül, én nekem egyáltalán nem tetszik a DC-nek az irányváltása, viszont a Wonder Woman az nekem is elnyerte a tetszésemet. Egyrészt azért, mert nem a második, hanem az első világháborúba vitte a történetet, ami eleve egy kicsit ilyen egyedibb, és igen, olyan dolgokat mutatott meg, amiket általában filmvászon nem szoktak, mert mindig csak arról beszélnek, hogy milyen súlyos csaták voltak, vérfürdők voltak a második világháborúnak, főleg a végén. Most ehhez képest az első világháborúról is kaptunk valamit. Meg önmagában meg kell mondanom, hogy a karakter is izgalmas volt. Tehát nekem összességében tetszik Wonder Woman-nek a karaktere, tetszett a mitológiai háttere, tetszettek a mellékszereplők, akikkel együtt ment. Nem igazán szeretem az ilyen típusú filmeknek az ilyen szituációs poénjait, de a Wonder Woman-ben még nagyjából az is ült. Úgyhogy szerintem izgalmas lehet, hogy ez a karakter mit csinál 84-ben, amikor persze hidegháború van, de azért ez a hidegháborúnak már a vége, és már ugye akkoriban elég egyértelmű volt, hogy az Egyesült Államok felül fog kerekedni a Szovjetunión, és olyan véres csaták effektíve egymás között ugye nem zajlottak. Igen, és hittem, hogy az előzetes se fedett fel túl sokat, úgyhogy itt bőven lehetnek meglepetések, meg még van lehetőség puhatorúzni, hogy pontosan merre megy a sztori, de amúgy ezzel én is így vagyok, mint te, hogy én nem nagyon szoktam olyat mondani képregényfilmre, hogy hú, ezt most várom, pláne nem a DC-nél, ahol tényleg ilyen iszonyatosan kaotikus útkeresés van már jó néhány év óta, és nagyon, nagyon hullámzó a filmek minősége is, és a Wonder Woman viszont tényleg olyan volt, hogy egyrészt, ahogy te is mondtad, nagyon sikeres volt, most gyorsan rá is kerestem, és az Aquaman és a Batman Superman ellen utána a harmadik legnagyobb bevétel termelte világszinten több mint 800 millió dollárt, és a három film közül ennek volt a legalacsonyabb a költségvetése, szóval, ahogy te is mondtad, itt nem volt egy akkora hátszél, de mégis egy nagyon, nagyon jól összerakott film szerintem is. Egyrészt olyan szempontból is, hogy jól illeszkedtek azok a témák, amikkel foglalkozott, és amit említettél, például ezeket a kis poénosabb részeket szerintem is tök jól ültek. Másrészt meg talán ez volt az első olyan női szuperhős film, ami tényleg igazán jól működött, és érezted, hogy nem azért húzták most ezt elő, mert hogy legyen egy plusz változatosság, hanem tényleg megtaláltak egy jó főhőst, egy jó főszereplőt, és jól köré tudták szűrni az egész filmet. Szóval Gal Gadot amúgy egy teli találat ilyen szempontból, úgy gondolom, és amennyire itt is kerek volt szerintem az első rész, olyannyira van benne potenciális, pláne egy ilyen eléggé más korszakban. Igen, egyébként ezzel egyetértek, tehát mindig az az érzésem mostanában, hogy ilyen erőltetetten próbálnak előhúzni nem fehér férfi karaktereket. Most ebbe persze nem akarok így nagyon elmélyülni, mert ez egy másik téma, de a Wonder Woman-nél meghatározottan az volt az érzésem, hogy ott nem az volt, hogy a producer azt mondta, hogy legyen egy női főszereplő is, hanem olyan organikusan született meg az egész, hogy van egy tök jó főszereplő, aki amúgy nő. Igen. És ezért nagyon, nagyon a karakter, és a Gal Gadot egy abszolút teli találat, tehát nagyon tetszett a karaktere. Mondjuk a 84-hez talán még annyit hozzá lehet tenni, hogy azért az elmúlt években nagyon nagy divat volt a 80-as éveket megidézni, főleg sorozatokban, de ha a zenékre is gondolunk, volt egy ilyen szinti hullám nem annyira régen, tehát van egy ilyen 80-as évek retro azért. Igen, ilyen szempontból nagyon aktuális, tehát ez most tényleg újra divatját éli, inkább a sorozatos világban, ahogy te is mondod, de hát azért reményeim szerint fog tudni újat mutatni, mármint ilyen tekintetben, és nem olyanokat fog
villantani, mint az általad említett szintetizátoros elemek, és akkor ennyiben kifúj az egész. De igen, tehát ha csak annyira lesz jó, mint az első rész, akkor már elégedettek lehetünk, mert az nem is mint képregény film, hanem egy filmalkotásként is egy tök jól megállta a helyét, és nagyon jól össze volt rakva, szóval én emlékszem, hogy arra elvárások nélkül ültem be, és teljesen meglepődtem, hogy ez ennyire jóra sikeredett. Igen, igen. Na és akkor tovább a negyedik és egyben utolsó filmünkre, ami még szintén idén érkezik, és nagyon komoly folytatás, ez pedig az új James Bond, a Nincs idő meghalni magyar címén, ami szintén már meglévő premier időponttal rendelkezett a járvány előtt, ha jól emlékszem, talán április vagy májusban jött volna, és ezt is végül hetekkel a premier előtt eltolták, végül egészen november közepéig. A legfontosabb ugyebár, hogy ez lesz Daniel Craignek az ötödik és egyben utolsó Bond szerepe. Nagyon úgy tűnik, hogy most már tényleg hiába mondogatják már ezt egy ideje, ez most már eléggé hivatalosnak tűnik. Számodra ő milyen James Bond volt? Hát én emlékszem, amikor kiderült, hogy ő lesz a következő James Bond, akkor ez nagyon nagy felháborodást keltett, és rögtön elindult egy vita, hogy akkor ő most szép fiú, vagy nem szép fiú, kifinomult-e, vagy sem, illik-e a Bond szerephez, vagy nem. Aztán megjelentek az első filmek, amikre azt mondták, hogy hát ezek nem is Bond filmek, mert nem rögtön egy ilyen vagány macsót láttunk benne, túl akciófilmes volt, nem illett a kicsit ilyen old school stílusú James Bondhoz, és ez persze így önmagában igaz is, és először engem is zavart, viszont én most arra kifejezetten elkezdtem értékelni a Craig-féle James Bondokat, mert ha úgy nézem, hogy a Sean Connery vagy a Roger Moore-féle James Bondokhoz mérem, akkor tényleg ez az, ami szerintem legitim James Bond. Ugyanis a Timothy Dalton, meg a Pierce Brosnan. Igen, az általuk készített filmeknél az volt az érzésem, hogy nem értettem, hogy mi történt a James Bonddal, mert eltűnt az a paródia jellege a filmeknek, és a karakterek lehet, hogy kinézetre megfeleltek a James Bond elvárásnak, de valahogy színészileg nem tudták nekem azt a kisugárzást nyújtani, mint amit a Sean Connery vagy a Roger Moore. És sokszor ilyen teljesen akciófilmes dologba ment át, poénok nélkül, viszont abban az időszakban, a 80-as, 90-es években viszont annyira jó akciófilmek készültek, hogy ahhoz képest meg azok a James Bondok számomra nem rúgtak labdába. Tehát az volt az érzésem, hogy azok a James Bondok csak azért lettek híresek, mert James Bond címen futnak, mert amúgy tök középszerű akciófilmek. A Daniel Craignél meg az volt az érzésem, hogy oké, ő nem akar vicces lenni, és nem akar paródia lenni, mint a Roger Moore meg a Sean Connery, viszont ő tényleg komolyan veszi magát, olyan témákat vett elő az utóbbi epizódokban, ami tényleg mostanában én politikailag a világot nagyon foglalkoztatta, volt súlya a történeteknek, az se zavar, hogy most lesz az első epizód, ahol egy női karakter visszatér, tehát alapvetően nem mondom, hogy tetszik, hogy a James Bondot túl komolyan veszik az alkotók, de ha komolyan veszik, akkor viszont jól csinálják. Tehát nekem például a Spectre kifejezetten tetszett, és annyira éreztem, hogy mennyire aktuális most ez a téma például. Ez érdekes, amit mondasz, ez a komolyan vétele az egésznek, mert ugye sokan tényleg pont emiatt szokták többek között a Craig-féle Bondot is kritizálni, hogy azért a James Bondnak nem feltétlenül ilyennek kell lennie. Én megmondom őszintén, és én ennek régen nem voltam, sose voltam igazán rajongója, nagyrészt pont amiatt, amit te is mondtál, hogy én amikor felnőttem, akkor pont azok a Bond filmek voltak, amik nem voltak annyira kiemelkedőek, vagy különlegesek szerintem az adott korban, és ez a Craig-féle viszont pont azért kezdett el nagyon tetszeni, ahogy haladtunk előre, mert ez a komolyabb hangvétel nagyon jól állt neki, illetve Daniel Craig is egy olyan karakter volt, aki tökéletesen passzolt ebbe az egészbe, szemben a mondjuk a Brosnan félétől, ami
rendben volt, meg úgy még valamennyire ikonikusnak is lehet mondani, de összesen hasonlítható szerintem a kettő ilyen tekintetben, mármint hogy mennyire karakteres a főhős. És a Daniel Craig azóta már jó néhány egyéb szerepben is bizonyította, hogy azért ő színészként sem utolsó, és tényleg azt tetszik ezekben az újabb bondokban, hogy például ilyen szempontból is egyre nagyobb hangsúlyt fektetek rá. Gondoljunk csak például a Skyfall-ra is, ugye, ahol a főgonosz is egy olyan karakter volt, aki tényleg elvitte a filmet a hátán, és pont ezt tetszett az egészben, hogy így jobban hasonlított az egész egy ilyen akciófilm drámához, mint egy ilyen tankönyvi vázlatpontok alapján összerakott James Bond filmhez. Uh-huh. Igen, hát az szerintem egy tök jó húzás volt, hogy az első Daniel Craig filmben egy új James Bondot kezdtek, tehát mertek kísérletezni, megmerték azt húzni, hogy egy olyan karaktert léptetnek be a vászorra, aki nem eleve egy ilyen nagy menő, hanem ő fokozatosan építi fel magát, vannak hullámvölgyek az ő karrierjében, vannak érzelmei, tehát lehet, hogy a Daniel Craig nem néz ki úgy, mint egy Pierce Brosnan, aki egy ilyen sült brit, nem tudom, csodagyerek. Tehát a Daniel Craigből semmiképp sem nézem ki azt, hogy ő az élegyetemeken volt éltanuló, meg hogy ő a legnagyobb nőcsábász, ezt talán nem nézem ki belőle, viszont mégis nagyon működik neki ez a szerep. Ezzel együtt szerintem amúgy jól döntöttek, hogy most már átadják a stafétát másnak, mert azért, ha az éveket nézzük, hát ha a filmek mennyiségét tekintve nem is ér fel Roger Moorehoz vagy Sean Connery-hoz, viszont ilyen hosszú ideig még senki nem volt James Bond korábban, úgyhogy ha más miatt nem, akkor emiatt azért eljött az idő a váltásra, meg hát ha amiatt dicsérjük ezeket az új filmeket a Casino Royale-tól kezdve, hogy mertek változtatni, mertek más irányba menni, akkor bízunk abban, vagy bízhatunk abban szerintem, hogy az ezt következő James Bond filmek is megpróbálnak majd kicsit más irányba menni, akár hangvételben, akár a főhős tekintve. Hát téma az biztosan lesz, tehát most ha belegondolunk, hogy milyen politikai események zajlottak múlt években, vagy akár a mostani vírus helyzetre, akkor szerintem alapanyag bőven lesz ahhoz, hogy valami új történetet tudjanak írni, és amúgy engem most már kifejezetten izgat, hogy ki lesz a következő James Bond, de csak azután, hogy láttam, hogy zárul le végül is a Daniel Craig féle James Bondnak a története, amitől mondom, én mindenképpen egy különleges akciófilmet várok. Tehát még, ahogy te is mondtad, amikor felnőttél, akkor ezek nem akciófilmként nem voltak olyan nagy dobások. Most viszont már az a helyzet, hogy manapság nem tudok túl jó akciófilmeket mondani, viszont a James Bond igen, az. Tehát az kiemelkedő. Talán a James Bond meg a John Wick az, ami tud újat mutatni, olyan feszültséget kelt, úgy van megcsinálva a képi világ. Tehát én megmondom, hogy szintén én a Bourne filmek óta nem nagyon láttam ilyen nívós, ilyen kém-thrillert. Hát nem roskadozik tőlük a mozis kínálat, az biztos, úgyhogy milyen tekintetben tényleg szükség van rájuk, és szerintem elmondtuk mindent, tehát szerencsére nagyon nem spoilerezték talán túl ezt az egészet, úgyhogy bőven lehetnek még meglepetések, meg csavarok, és hát tényleg abban bízok én is, hogy ennek valami katartikus lezárást tudnak adni. Így van, főleg, ha már a 25. ilyen negyedszázados. Igen, ezt nem említettük, de nagyon fontos, igen, hogy ez egy kvázi jubileumi epizód, úgyhogy ezért is nagyon nagy szám. Úgyhogy hát reménykedjük, hogy nem csalódunk, és nem csak ebben, hanem a felsorolt négy film semmelyikében sem. Az biztos, hogy mindegyik ígéretes, akár azért, mert önmagukban is annak tűnnek, akár azért, mert az alapanyag, amire építkeznek, az erős. Szerintem ezeknél a filmeknél amúgy talán mindegyiknél mindkettő igaz. Minden esetre hát várjuk őket, és azt is természetesen, hogy újra mozikba mássunk, nem csak ezekre, hanem minden másra is. A kommentek között is osszátok meg velünk, hogy az idei folytatások közül melyik az, amelyiket a legjobban várjátok, és hogy miért, illetve ami fontos még, hogy iratkozzatok fel a
csatornára csengettyűzzetek, hogy értesítést kapjatok az új videóktól, és természetesen a filmekkel kapcsolatos véleményeken túl azt is szívesen fogadjuk a komment szekcióba, hogy mik azok a filmes témák, amikről szívesen néznétek és hallgatnátok még videót. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy velünk voltatok, hamarosan biztosan jelentkezünk még hasonló videóval, és hát akkor legközelebb már a mozikban is találkozunk, de itt a PC Guru YouTube csatornáján mindenképpen. Sziasztok! Sziasztok!